Nagy jelentőséggel bír, hogy a Cságberényi feltárásnak a dokumentációja, feljegyzései most a Szent István Király Múzeumhoz kerülhettek. László Gyula hagyatékát egykori tanítványa, Szentpéteri József adta át a város intézményének, a koronázó bazilika nemzeti emlékhely látogató központban. Nem csak a város, hanem a vármegye szempontjából, hogy értékmentés, illetve egy értékátadás került a dokumentáció átadásával. Méltó helyre került a Szent István Király Múzeum dokumentációi közé tartozik. A hagyaték átvételéről szóló dokumentumokat Pokrovenszky Krisztián, a Szent István Király Múzeum főigazgatója írta alá, aki felidézte, hogy 5 évvel ezelőtt újra kezdődhetett az avarkori temető feltárása, ami szakmailag is egyedülálló. Ő itt Fejér vármegyében még a 30-as évek végén ásatást is vitt, méghozzá Cságberény Oront pusztán, hogy ott egy híres szakmában nagyon híres avartemető, amelyet ugye a háború miatt kellett annó félbehagynia, és most ennek az anyagnak a hagyatéka kerül a Szent István Király Múzeumban. László Gyula most átadott hagyatéka a Cságberény Oronpusztán található avarkori temető ásatási dokumentációját és az ahhoz kapcsolódó levelezéseket tartalmazza. Ahhoz, hogy ezeket mindig újra meg tudjuk nézni, ahhoz az eredeti dokumentációkra van szükségünk. És hát maga ez a helyszín azért ez egy kiemelt fontosságú az avarkori kutatás szempontjából, hiszen ahogy az viszont elhangzott Frigyestől, ez egy olyan kevert népesség, illetve hát olyan elemeket lehet benne kimutatni, ami elég nagy ritkaságnak számít a Kárpát-medencében. A kutatásoknak lendületet ad, hogy mintegy 80 évvel László Gyula feltárását követően 2019 óta a Szent István Király Múzeum munkatársai Szücsi Frigyes ásatás vezető régész iránymutatása mellett folyamatos kutatómunkát, tervásatásokat végeznek Cságberényben, amik újabb és újabb eredményeket hoznak. Cságberény oronpusztai temetkezési helynek, amelyet László Gyula ásott 1938-39-ben, óriási jelentősége volt mindabban, amit ma az avarkor kultúra rájáról ismerünk, és ezeket az ásatásokat folytathatjuk 2019 óta. Részben a László Gyula tanítványok, Szentpéteri József és Fülöp Gyula erkölcsi támogatásának köszönhetően, illetve Székesfehérvár város és nyilván a múzeum vezetőségének támogatásával. A Cságberény Oronpusztán található avarkori temetőt a 6.-7. században használták, de több jel utal arra, hogy a 8.-9. századi sírok a még feltáratlan részen helyezkednek el. Legendás íróképe. A hagyatékot Szentpéteri József, László Gyula egykori tanítványa adta át a fehérvári intézménynek. Ez a hagyaték a legkorábbi Pavusz térképektől kezdve üveglemezre készült fényképeken keresztül a Marosi Arnold jegyzeteiből készített, László Gyula professzor által készített jegyzeteken keresztül eredeti kézírásokat tartalmaz, ami már sajnos papírrestaurátor elé kell, hogy kerüljön. Jelenleg 540 sír van feltárva. László Gyuláék a 452. sírig jutottak el, a többit már a Szent István Király Múzeum munkatársai tárták fel, és közben felfedeztek még egy avarkori temetőt szemben az Oront pusztaival, a völgy túloldalán, az úgynevezett aratószérűi temetkezési helyen. Szücsi Frigyes elmondta, hogy várhatóan jövőre be is fejezik a feltárását, és ez lesz Fejér vármegye második olyan temetkezési helye, amit teljesen feltártnak minősíthetünk.